Szeretettel köszöntök mindenkit! Ma már Magyarországon is több százezer meddőpár van, tehát akarnak gyermeket, de egyszerűen nem jön össze. Márpedig így nem tudjuk gyarapodó pályára állítani a nemzetet. De vajon mi az oka annak, hogy egyre több meddőpár van Magyarországon? És miért tűnik úgy, mintha egyre többen lennének a nőiesebb fiatal férfiak? Miért növekszik Magyarországon például a daganatos megbetegedések száma, és miért van az, hogy 5-ével növekedett azoknak a fiataloknak a száma, akik már szintén daganatos megbetegedésekkel küszködnek? Évtizedek óta csendben és tudatosan mérgeznek minket. Amikor éppen ásványvizet vagy üdítőt iszunk egy műanyag palackból, vagy elfogyasztunk egy konzervet, vagy megesszük a megrendelt ebédünket. Aztán amikor emiatt megbetegszünk, ugyanezek a globális mélyállami pénzemberek, akik mérgeznek minket, ahogy Ady Endre mondaná, a disznófejű nagyurak, gyógyszerekkel és oltásokkal tömnek minket. Miután az emberek hormonrendszerét összezavarták és visszatérően megbetegítették őket, ugyanezek a nagyurak szellemi és kulturális agymosást hajtanak végre a legyengített emberiségen. A végeredmény egy gyökereit vesztett, nemzeti és nemi értelemben is identitászavaros, könnyen irányítható, arctalan tömeg, amely a legfontosabb pilléreit, mint a családot és a nemzeti kohéziót már elvesztett társadalmat hoz létre. A cél pedig éppen ez, így tud a disznófejű nagyúr uralkodni az emberiségen. Ma ezeket az összefüggéseket fogom bemutatni, de előtte, aki még nem tette, azt arra kérem, hogy most iratkozzon fel a csatornámra. Most már jóval többen vagyunk, mint 300 000-en, és nincs az a politikus, aki utol tudna érni. Ezt nagyon szépen köszönöm önöknek, nektek. Kérem, hogy segítsetek, hiszen mindenhol próbálnak elnyomni, cenzúrázni, elhallgattatni, és az algoritmus engem nem pörget, viszont ti tudtok ebben segíteni. Ezt még egyszer köszönöm, tehát kérem, hogy terjesszétek, osszátok ezt a videót is, ahogy a többit is, most pedig akkor kezdjünk. Napjainkban már általánosan ismert és elfogadott álláspont, hogy a dohányzás káros az egészségre. Ennek ellenére a gyártók évtizedekig tagadták a káros hatásait, helyette inkább ajánlották, reklámozták, miközben jól ismerték a valóságot. És bár a dohányzásról sokan tudnak, de arról már jóval kevesebben, hogy például mi az a benzotriazol, tehát a BTA nevű vegyület, amelyet az ivóvízen és a táplálkozásunk során viszünk be évtizedek óta a szervezetünkbe. Néhány hónappal ezelőtt, 2025. júniusában Németország hivatalosan is kezdeményezte a BTA szigorúbb osztályozását, mivel felmerült a gyanú, hogy rákkeltő, károsítja a magzatot és hormonrendszert zavaró hatása van. Mégsem tiltotta be rögtön az Európai Unió vezetése. Szintén kevesebben tudják, hogy mi az a bisphenol A, tehát BPA, ami a műanyaggyártásban használt adalékanyag. Ez az egyik legnagyobb mennyiségben gyártott vegyület, amellyel szinte mindenhol találkozunk, sokáig még a kisbabák műanyag cumis üvegeiben is ott volt. Az emberi szervezetbe jut a konzervdobozok belső bevonatáról, a műanyag edényekből és palackokból, vagy éppen pénztárgép szalagokról, vagyis blokkokról, parkolójegyekről és a menetjegyekről. A BPA jelen van még a háztartási porban is, amely a különböző műanyag tárgyak kopásából származik és belélegzéssel kerülhet a szervezetbe. De az orvosi eszközökről, kórházakból is mérgezhetik vele az embereket, fogászati tömőanyagok is tartalmazhatnak bisphenolokat, a kórházakban pedig dialízishez vagy más kezelésekhez használt műanyag csövek és berendezések is lehetnek források. A bisphenol A, tehát a BPA elsősorban súlyosan hormonkárosító anyagként viselkedik, mert a szerkezete hasonlít az ösztrogénhez, amelyet a köznyelvben csak női hormonnak szoktak nevezni, ezzel a BPA elnyomja a tesztoszteron termelődését is. Itt lehet az egyik első ok, amiért úgy tűnhet, hogy a mai férfiak már nem olyan férfiasak, mint a régi korok férfiai. A kutatások szerint a férfiak átlagos tesztoszteron szintje az elmúlt évtizedekben jelentősen és folyamatosan csökkent, ami a fiatalabb generációkat is súlyosan érinti. Egy mai 40 éves férfinak jellemzően sokkal alacsonyabb a hormonszintje, mint amennyi az apjának vagy a nagyapjának volt 40 éves korában. Az alacsonyabb tesztoszteron szint és a BPA egyéb káros hatásai férfi meddőséghez és más termékenységi problémákhoz vezetnek.
Ez is az egyik oka annak, hogy nő a meddőpárok száma. De a BPA mindkét nemnek, így a nőknek is, és minden korosztálynak károkat okoz, mert súlyosan pusztítja az immunrendszert, ami növelheti az allergiás megbetegedések, például a szénanátha és az autoimmun folyamatok kockázatát. Ez lehet például az egyik oka annak, hogy míg régen alig voltak allergiás gyermekek, a mai kiskorúak közel 1/3 szenved már valamilyen allergiás probléma miatt. De ez a méreg a magzatoknál, kisgyermekeknél fejlődési rendellenességeket is okozhat, befolyásolhatja az idegrendszer fejlődését, ami később viselkedési zavarokat, például hiperaktivitást vagy kognitív problémákat okozhat. A BPA továbbá felelős a cukorbetegségek, szív- és érrendszeri panaszok és daganatos betegségek egy részéért is. A kiszivárgó információk az utóbbi időszakban már olyan súlyosak voltak, hogy a döntéshozók már nem tudták tovább rejtegetni ezeket a káros hatásokat, így aztán például az Európai Unió is rendeletet alkotott, és idéntől, tehát 2026 nyarától, júliustól már nem lehet forgalomba hozni olyan egyszeri csomagolásokat, konzerv vagy ilyen műanyag csomagolásokat, amelyek BPA tartalommal rendelkeznek, de persze a készletek erejéig azért még tovább fogják árulni ezeket a konzerveket vagy műanyag palackokat, csomagolásokat, szóval még azért jó lesz egy darabig vigyázni. De nem csak a BPA tartalom miatt kell vigyáznunk. A műanyag lágyítóknak, vagyis a ftalátoknak kifejezetten antiandrogén, vagyis férfi hormonellenes hatásuk van. A tesztoszteron csökkenés mellett meddőséget okozhatnak, a magzatoknál a nemi fejlődés zavarához vezethetnek, allergiát, aszmát okozhatnak, szív- és érrendszeri betegségeket, inzulinrezisztenciát, a 2-es típusú diabéteszt is okozhatják, és fokozhatják az elhízás veszélyét is. Észrevétlenül folyamatosan mérgeznek a ftalátokkal is minket. PVC termékeken, padlóburkolatokon, zuhanyfüggönyökön, vagy éppen kozmetikumokon, samponokon, parfümökön, körömlakkokon keresztül. Leggyakrabban pedig az élelmiszer csomagolásokról, műanyag tároló edényekről, ételhordókról, illetve műanyag palackokból juthat a szervezetünkbe. A megbetegített emberiség aztán rohan a gyógyszertárakba, vagy éppen oltásokat kér a legyengült és megromlott immunrendszere miatt. A hormonzavaros fiatalokra pedig ömlik az LMBTQ stb. Propaganda, bódiskrisztáknak köszönhetően már hazánkban is, akár gyermekkortól kezdődően Csipke Józsika című meséskönyvekkel moshatják az agyát még a gyerekeknek is. A hormonkárosítás további következménye az ingerlékenység, szorongás és fokozott hajlam a depresszióra, valamint a motiváció, a versenyszellem és az általános életkedv csökkenése. Nem nehéz belátni, hogy egy ilyen társadalom könnyen válhat a bevezetőben említett erőtlen, könnyen irányítható, identitását vesztett tömeggé. De mindez véletlen, vagy a globális pénzhatalom az első pillanattól kezdve pontosan tudta, hogy mivel és hogyan mérgezi az emberiséget? Hát nézzünk néhány konkrét példát, és a következtetéseket vonják le önök. A világ egyik legnagyobb dohánycége a Philip Morris International. Egyik legfontosabb kulcsembere, korábbi vezérigazgatója George Weissman 1919-ben született New York Bronx negyedében kelet-európai zsidó bevándorlók gyermekeként. 1952-ben csatlakozott a Philip Morrishoz, és hosszú évtizedeken át nyilvánosan megkérdőjelezte a dohányzás és a rák közötti tudományos összefüggést, azt állítva, hogy nincs is rá döntő bizonyíték. George Weissman mentora és a Philip Morris korábbi elnök vezérigazgatója Joseph F. Kuhlman volt. Kuhlman és Weissman idején vált a cég a világ első számú dohány nagyhatalmává, óriási növekedésen mentek keresztül, a Marlboroval és más termékekkel népszerűsítették a dohányzást az egész világon. Kuhlman is egy New York-i zsidó dohánykereskedő család 4. generációs tagja volt, aki családi kapcsolatokon keresztül számos nagy céghez, a kereskedelmet, a reklámipart alapvetően meghatározó kereskedelmi láncokhoz is kapcsolódott, így könnyebb volt a terjeszkedés. Joseph F. Kuhlman szintén nyilvánosan megkérdőjelezte a dohányzás és a rák közötti tudományos bizonyítékokat, igaz, ő magánemberként a leszokás mellett döntött.
Utódjuk a Philip Morris élén William Campbell vezérigazgató aztán 1994-ben eskü alatt hazudott az amerikai kongresszusnak a nikotin függőséget okozó tulajdonságairól, miközben pontosan tudta, hogy a cigaretta negatív egészségügyi hatásokat okoz a fogyasztóknál. Ezzel szemben már vagy 400 éve lehetett tudni, hogy a dohányzás káros az egészségre. 1602-ben például megjelent egy angol esszé, amely párhuzamot vont a kéményseprők betegségei és a dohányzás között. A 18. század végén pedig Samuel Thomas von Sömmering német orvos már összefüggésbe hozta a pipázást az ajakrákkal. De nézzük, hogy mi a helyzet a bisphenol A, tehát a BPA elterjedésével. Vajon szintén tudhatták már jóval korábban, mielőtt az ipari alkalmazás megkezdődött, hogy ez a női hormon, tehát az ösztrogént utánozza? Már 1936-ban brit kutatók, köztük Edward Charles Dodds laboratóriumi kísérletekben kimutatták, hogy a BPA ösztrogén receptor aktiváló hatással bír. Akkoriban szintetikus ösztrogénként vizsgálták, sőt a BPA versenyzett más, erősebb szintetikus ösztrogénekkel, tehát kifejezetten női hormon pótlékgyógyszerként akarták alkalmazni. És annak ellenére, hogy 1891-ben egy orosz kémikus, Alexandr Gianin szintetizálta először a vegyületet, a globális elterjedésért és a széles körű ipari alkalmazásért az amerikai élelmiszer- és gyógyszerügyi hivatal volt a felelős, ők voltak azok ugyanis, akik 1960-ban hivatalosan jóváhagyták a polikarbonát és az epoxi gyanta bevonatok használatát az élelmiszeriparban. Ezt követően a BPA alapú csomagolások világszerte elterjedtek, és évtizedekig a globális élelmiszeripar standardjává váltak, még a Szovjetunióban is később az amerikai élelmiszer- és gyógyszerügyi hivatal döntését követték. Az amerikai élelmiszer- és gyógyszerügyi hivatal vezetője az engedélyezéskor, tehát 1960-ban egy bizonyos George P. Larrick volt. Róla azt érdemes tudni, hogy több olyan félig titkos klubnak is tagja volt, mint például a Cosmos vagy az International Club, ahol olyanokkal kerülhetett szoros kapcsolatba, akik a gyógyszeripart is uraló globális pénzhatalmat képviselték. Éppen ebben az időben, az 1960-as évek elején az élelmiszer- és gyógyszerügyi hivatalt megvádolták azzal, hogy a hivatal nem az emberek egészségét, hanem az ipari profitot védi. Hubert Humphrey szenátor, aki egyébként később az Amerikai Egyesült Államok alelnöke lett, egy albizottság élén vizsgálta az élelmiszer- és gyógyszerügyi hivatal működését. A legsúlyosabb vád a korrupció és az összefonódás volt. Többek között kiderült, hogy Henry Welch, az élelmiszer- és gyógyszerügyi hivatal antibiotikum osztályának vezetője, titokban több mint $280,000, mai értéken több millió dollárt kapott gyógyszerészeti szaklapoktól olyan cikkekért, amelyek dicsérték az adott cégek termékeit. Aligha lehetett tehát véletlen, hogy mindenféle mérget az emberiségre szabadítottak. Most pedig nézzük akkor, hogy kik ennek az egésznek a haszonélvezői, tehát kik a tulajdonosok. A Philip Morris USA teljes egészében az Altria Group tulajdonában lévő leányvállalat. Ennek pedig főbb intézményi tulajdonosai a Vanguard Group, Capital World Investors, a BlackRock és a State Street Corporation. A világ legnagyobb műanyagipari cége pedig az amerikai ExxonMobil, íme a fő tulajdonosai, a Vanguard Group, a BlackRock és a State Street. És hogyha már megbetegedett valaki, illetve pontosabban megbetegítették, akkor aztán jöhet a Big Pharma, jöhet a gyógyszeripar. Hát nézzük meg, hogy globálisan kik ott a legfontosabb szereplők és kik a tulajdonosaik. Itt van rögtön a Johnson & Johnson, a legfőbb tulajdonosai a Vanguard Group, a BlackRock, a State Street és a JP Morgan. Aztán itt van a jól ismert Pfizer, amelynek a legfontosabb részvényesei a Vanguard Group, BlackRock és a State Street. És itt van a Merck, amit az Egyesült Államokon és Kanadán kívül, tehát Magyarországon is csak MSD-nek vagy MSD-nek ismerik. Itt a fő tulajdonosok a Vanguard Group, a BlackRock és a State Street Corporation. A nagy tulajdonosok tehát minden esetben a BlackRock, a Vanguard Group, illetve a State Street. A vicc az, hogy ezek ráadásul egymás tulajdonosai is.
a Vanguard Group a főtulajdonosa a BlackRocknak, és a Vanguard Group az ráadásul egy belső kör, tehát nem dobják csak úgy piacra a részvényeit, és a befektetők, a főnökök, a befektetők pénzét forgatja, akik persze titkos személyek, nem ismerjük pontosan, hogy ott kik a fő részvényesek. És bár kis részvényes szinte akárki lehet, de valójában ez egy nagyon szűk kör, hiszen itt a legnagyobb befektetők, azok nagyon kevesen vannak, egymással ezernyi szálon kapcsolódnak, ők állnak ezek mögött, az alapok mögött, de ez majd egy külön videó témája lesz. Most ami itt a lényeg számunkra az az, hogy ezek az alapok, ezek nem pusztán csak pénzt forgatnak vagy kezelnek, hanem meghatározzák minden általuk birtokolt cég számára, hogy milyen politikai irányvonalat kell képviselniük, milyen gyógyszeripari érdekeket kell képviselniük, akár egy járványhelyzet idején, és szinte mindent meghatároznak az LMBTQ propagandától kezdve az úgynevezett diverzitásig, mindent előírnak ezeknek a cégeknek, hogyha valamelyik cég ezt nem teljesíti, akkor ők azt leértékelik, és sokkal drágább lesz a finanszírozása. No hát így zárul be a kör, ugyanis ugyanaz a szűk pénzügyi hatalom, amely évtizedeken keresztül megbetegítette a társadalmainkat, itt elsősorban a fejlett világ társadalmaira gondolunk, tehát az európai és az észak-amerikai társadalmakra, utána ellátja ezeket az országokat, nemzeteket gyógyszerekkel, vakcinával, illetve előírja még a cégek számára is, hogy milyen szellemi agymosást kell végrehajtani az LMBTQ propagandával, a nemzetek meggyengítésével, a migráció, a bevándorlás elősegítésével, ugye az úgynevezett sokszínűséggel látjuk ezt már Magyarországon is a különböző volt futároknál, ételfutároknál, és mindenhol, hogy ez hogyan működik, hogy hogyan írják elő ezeknek a cégeknek ezt a fajta úgynevezett sokszínűséget, és ennek az egésznek a végeredménye egy legyengített, a gyökereitől megfosztott társadalom, amelyet aztán könnyebben tud uralni. Hát ez a cél, és rendkívül fontos, hogy olyan politikai erőket támogassunk Magyarországon és mindenhol a világon, akik felismerik, hogy hogyan működik ez a világ, illetve van bátorságuk harcolni, akár ezekkel a globális pénzügyi rendszerekkel szemben is. Ezt most se felejtsék majd április 12-én a választásokon, amikor mondjuk leadják a voksukat, csak olyan politikai erőt válasszanak, aki mögött nem állnak oligarchák, és akik kellőképpen bátrak ahhoz, hogy az ilyen igazságokat is kimondják, és felvegyék a harcot ez ellen, a globális pénzhatalom ellen is, mert hogyha ezt nem tesszük meg, akkor nem csak gazdaságilag zsákmányolnak ki minket, hanem most már jól láthatóan az egészségünkön keresztül szó szerint fizikálisan és szellemileg is megbetegítenek minket. Küzdjünk tehát ellenük, ugyanis nincs más lehetőségünk, csak egy nagyon széles körű összefogással lehet őket legyőzni, hiszen a pénzhatalom, a média és minden az ő oldalukon áll. Ami a mi oldalunkon van, az az, hogyha megszervezzük magunkat, összefogunk és küzdünk egységesen ellenük.